Miről beszélünk? Sziasztok! 3 Keychron billentyűzetet hoztunk nektek ma Blájjal, amiket be fogunk mutatni. Az első ez a K10 Max lesz. Azt kell tudni erről a billentyűzetről, hogy jó nagy, 1,5 kilós. Ez egy billentyűzetnél szerintem nagyon fontos, hogy ha lerakod, akkor az ott marad. Nem csúszik, nem mozog. Szakszavak következnek. Nagyon érdekes a kialakítása a billentyűzet sapkáknak. Ezek OSA profilos billentyűzet sapkák, aminek ilyen retro feelingje van. Tehát úgy néz ki az egész, mint hogyha egy Commodore 64-nek a billentyűzete lenne. Ami nagyon tetszik a billentyűzetben a kinézetén kívül, az a hangja. És ennél még lesz jobb is. Be kell vallanom, hogy igazából ignoráns és tudatlan voltam billentyűzet szempontból elég sokáig, de ez változott. Régen a billentyűzetek hangja ilyen volt. És mindenki örült neki, hogy kattog, mindenki örült neki, hogy mechanikus, és ezzel mindenki boldog volt. Még én is. Azaz, hogy én annyira nem. Azóta egy egész ilyen szubkultúra nőtte ki magát, akik billentyűzeteket modolnak, mindent megváltoztatnak rajta, az, hogy milyen hangja legyen a billentyűknek, milyen gyors legyen a rugó, hogy legyen lubrikálva, hogy legyen a rétegrend felépítve a billentyűzeten belül, hogy elnyelje azokat a hangokat, amiket ezek a régi billentyűzetek kiadtak. A Keychron K10 az nagy részét megoldja ennek, és egy nagyon kellemes érzésű és hangú billentyűzet. Ugye említettem, hogy 1,5 kiló a billentyűzet, és ez azért van, mert ez egy teljes kiosztású billentyűzet, tehát az összes gomb rajta van, numpaddel, mindennel együtt, ami nekem nagyon-nagyon fontos. Vannak, akik a kisebb billentyűzeteket szeretik, én a nagyobbakat. El kell mondanom még, hogy ez 1000 Hz polling rate-tel megy, és egy wireless billentyűzet. Ha nagyon kíváncsiak vagytok, akkor vannak hozzá mindenféle dolgok még a dobozban, amivel át tudjátok szerelni a gombokat, ez a bundle, vagy dongle, vagy mi a túró, van ilyen csavarhúzó, meg persze a kábel, amivel hozzá tudjátok kötni a géphez. Majd ez lehet, hogy nem kell. Ami nem a legjobb a billentyűzetben, az az, hogy 7 millisekundumos a billentyűk válaszideje, ami nem katasztrofális, de ennél vannak jobbak a piacon. Illetve amit még tudni kell, hogy a switchek azok a Keychronnak a saját lineáris vörös switchei, amik különben gamingre tökéletesek. Összességében tehát szerintem ez egy szuper gamer billentyűzet, tök jó hangokkal. Te mit gondolsz, Blaj? Ami nagyon szépen összefoglaltad itt a billentyűzetet, és hát valami hasonlót tudtam volna én is elmondani, tehát nagyon kényelmes volt használni, mert ahogy ráraktad a kezedet a billentyűzetre, nagyon jó, hogyha nincsen rajtad a felhallgató, hallod a gombokat, és teljesen más élményed van a gép előtt, amikor egy nagyon szép, sejmes hangja van egy billentyűzetnek, tehát én is ezt nagyon kiemeltem volna, mert ez nekem is nagyon tetszett. Ellenben veled nekem annyira a nagy billentyűzetek nem tetszenek, vannak külön programozható gombok a jobb felső sarokban, amik azért mindenképp jók, mert személyre tudod szabni, hogy éppen mire használod a gépedet, külön programokat tudsz felindítani, külön makrókat tudsz ráírni, tehát mindent személyre tudsz szabni, és nem csak a Windows-os felhasználókra gondoltak, hanem azokra is, akik ugye iOS-t használnak, és a billentyűzet hátulján van egy gomb, amivel át tudod ezt állítani, és ezen kívül ugye tudod Bluetooth-osan is használni, Wi-Fi-sen is, és vezetékkel, és külön 3 eszközre is rá tudsz csatlakozni, tehát hogyha te éppen a laptopodat akarod vezérelni vele, a gépedet, a tévédet, a tabletedet, mindenre is képes, és mindent tudsz használni. Na, és akkor, hogy átérjünk ugye a kisebb billentyűzetekre, amit van előttem is, ez ugyanúgy a Keychronnak a K1-es billentyűzete. Ez egy low profilos barna switches billentyűzet, tehát ez ugye nincsen 1,5 kiló, ez ugye sokkal könnyebb, sokkal kisebb. Itt is a hátulján vannak ilyen kihajtatók, hogy a dőlésszög neked teljesen megfelelő legyen. A hangja ennek annyira nem erősen fülbemászó, tehát igazából ennek egy ilyen alaphangot tudnék mondani, amit ez a billentyűzet képvisel. A numpad része nincsen, de ha gémelni akarsz vele, ez teljesen jó, mert több helyed van az egérrel mozogni, tehát mindenféleképpen, hogyha ilyen kisebb billentyűzetet akarsz, akkor ez arra teljesen jó. Mivel low profilos
sok embernek ez sokkal jobban a kezére esik, hogy nem ilyen nagy gombokat kell lenyomni, hanem egyből lenyomod, akkor ezt így tudod érzékelni, és felül a multimédiás gombok megtalálhatóak. Mi a gamer billentyűzetről beszélünk, a jobb felső sarokban van egy gomb, amit hogyha lenyomsz, mindenféle színkavalkádot a billentyűzeten el tudsz érni, és levegővétel. Ez a low profilos billentyűzet, ez olyan szempontból lehet jó, hogy halk, amit tényleg tök jó. 2, nagyon gyorsan érzékel, tehát amint lenyomod a billentyűt, szinte már azonnal érzékel. Ami nem tetszett nekem annyira benne, bár ezt nem lehet annyira érzékelni, hogy 13 millisekundumos a válaszideje, tehát lassabb, mint a K10, amit teszteltünk. Ugyanúgy 1000 Hz-es polling rate-et tud, de ugye ennek is ezek a Gateron mechanikus switchei vannak. Viszont van egy olyan billentyű a Keychronnál, ami nem mechanikus switcheket használ, és az igazán más szint. És mindjárt előkapom. Aztán a meg a billentyűzetet is. Ez pedig a Keychron K2HE. Nagyon különleges ez a billentyűzet. Amint látjátok, ez nem akkora, mint az előző, amit mutattam, a K10-es. Ez egy 75%-os billentyűzet, de még így is majdnem 1 kilót nyom, 920 akárhány gram, ami mondom, szerintem tök fontos. A kialakítása, hát a fémváz mellett ugye nagyon szépek ezek a fa berakások, ugye az oldalán, és ugyanazokat a retro keycapeket használja, úgyhogy tényleg úgy néz ki, mint egy retro billentyűzet. De itt jön a lényeg, hogy hogy milyen switcheket alkalmaz, 2, hogy milyen hangja van ezeknek a switcheknek. De azt lehet, hogy ne vágjuk be azért. Azt meg privátban. Tehát erről beszéltem, hogy eléggé tudatlan voltam így billentyűzet szempontból, mert teljesen más érzés egy ilyen billentyűzeten gépelni. És most már elég sok billentyűzet tudja ezt, de ez egy kifejezetten kellemes hangzású. Mindjárt jönnek a szakszavak. Nebula Linear Gateron Magnetic. Mi ez jó volt így? Szóval ez a neve. Ez a neve a switchnek. A lényeg az, hogy ezek mágnesesek, ami azt jelenti, hogy lehet analógként használni őket. Mi az analóg? Neked kéne. Mi az analóg, Kodi? Az jó, hogy kérdezed, Bláj, az analóg. És Kodi, mi az analóg? Jó, hogy kérdezed, Bláj. Légy szíves kis komolyságon. Az analóg az azt jelenti, hogy pontosan érzékel, hogy mennyire nyomod le. Tehát tudod úgy használni például egy autós játékban például, mint a kormány. Tehát, hogy egy kicsit fordítod a kormányt, akkor egy kicsit megy az autó. Én nem tudhatom, mert nem vezetek autót, se játékba, sehogy, de mesélték. A másik dolog, amihez lehet hasonlítani, az a konzolnak a kis joystickja. Azt is, hogy attól függően, hogy mennyire húzod oldalra, attól függően adja az inputot. És ezt meg lehet csinálni ezekkel a switchekkel, amit egy rendes mechanikus switchel nem lehet megcsinálni. Mindemellett más tulajdonsága is vannak, például nagyon jól programozhatók. Tehát meg tudod adni ennek a switchnek, hogy mikor érzékeljen, mikor eresszen fel, mikor jöjjön a következő érzékelés. Ezt különben rapid triggernek hívják, ami azt jelenti, hogy amint egy kicsit visszaereszted a billentyűt, és újra lenyomod, már érzékel. Tehát nem kell elérned azt a pontot, mint egy mechanikus switchnél, hogy elérje azt az érzékelési határt, ahol kattan kvázi a switch. Főleg úgy, hogy ezt te teljesen személyre tudod szabni, hogy a billentyűzet lenyomáskor ez hány milliméter legyen, hogy tényleg a legalján érzékelje, vagy ha már egy picit hozzáérsz, tehát ezt tényleg teljesen személyre tudod szabni, és ugye ezek a mágneses switchek ugye sokkal precízebbek és pontosabbak. Igen, ráadásul még azt is meg tudod csinálni, hogyha egy kicsit lenyomod a gombot, akkor sétál a karaktered, ha nagyon lenyomod a gombot, akkor meg már fut. Tehát attól függően, hogy milyen mélyen érzékel, akár 2 akciót is rá tudsz bindelni egy gombra. Kérdés, hogy ez azért működőképes. Ezt még nem próbáltam, de a lehetőség megvan rá. Tehát eszembe jutott Tarkovnál, hogy meg lehetne azt csinálni, hogy kis lenyomásnál csak simán tölt a karakter, nagy lenyomásnál meg így eldobja a tárat, és a quick reloadot használja. Ezt nem próbáltam még ki, de lehet, hogy jó. Van benne snap click funkció, amit ugye például Csében bannoltak, ez az, amikor megadsz neki 2 gombot, és az egyik lenyomásával a másikat canceleli. Tehát így lehet úgy oldalazgatni, hogy sokkal-sokkal pontosabban
mint bármelyik másik billentyűzettel. Mondom, pár játékban, például a Csében ez bannolva van, tehát ott nem lehet ezt használni, de ha jól tudom, Apex Legends-ben, meg egyéb játékokban ezt nyugodtan lehet hasznosítani. Overwatch-ban, amivel senki nem játszik, mindegy. És nem elég, hogy ilyen szuper switchei vannak ennek a billentyűzetnek, még azt is el kell mondanom, hogy 3,4 millisekundumos a válaszideje ezeknek a switcheknek, és ugyanúgy 1000 Hz-es polling rate-tel megy. Tehát nagyon gyors, nagyon szuper, csak ajánlani tudom. Live? Köszönöm szépen. Még, amit mindenképp én is megemlítenék, hogy a billentyűzetek terén én is be kell, hogy valljam, tudatlan voltam, mert nem találkoztam eddig olyan billentyűzet márkával és olyan billentyűzettel, ahol összedugod a gépet, de működik, viszont ha valamit szeretnél változtatni, akkor nem kell külön drivereket keresni, letölteni, hanem szimplán felmész a weboldalra, felismeri, hogy milyen billentyűzeted van, és egyből a weboldalon keresztül tudod állítani ezeket. Tehát mindent, amit beszéltünk, a rapid triggert, a gombokat, a shortcutokat, a színezést, mindenféle profilt egy weboldalon nagyon egyszerűen be tudod állítani, hát semmilyen szoftvert nem kell hozzá letöltened. Ez a billentyűzet, ez nekem is igazából a top 1 volt a 3 közül, tehát mind maga a kinézete, ez a sötét dizájn, de úgy van világosban is, hogy szeretnétek, de ez a szép fa dizájn az oldalán, ez nagyon fullos, és tényleg a hangzása is szerintem elképesztő, tehát hogy a lehető legjobb érzés egy billentyűzetnek, amikor tényleg ilyen fullos hangzása van, amikor nincs rajtad a fejhallgató, úgyis ezt fogod hallgatni, és ez egy olyan billentyűzet, amit szívesen beviszel az irodába is, mert nem fogják azt mondani, hogy fúj, gamer vagy. Hogyha akkor gyorsan összegezni szeretném a 3 billentyűzetet, nekem mindenképp ez volt az első helyen, ezután jött a max verzió, és a harmadik volt a low profilos verzió. Szimplán ez kinézet, hangzás, tudásügyileg nekem mindent vitt, és ez szépen sorban. A numpados rész például nekem nem kell, és a low profilosnál ugye kevésbé volt jó a hangélmény, tehát én ezt így értékelném a 3 billentyűzetet. Kodi, neked hogy néz ki a top listád? Ő nyert. Az én toplistám pont ugyanígy néz ki. Ez a K2HE egy nagyon-nagyon komplett billentyűzet. Tehát ez mindenre jó. Jó gamingre, jó irodában, gyönyörű hangja van, szép kinézete. Nekem egyetlen egy problémám van vele, hogy hiányzik a numpad, és egy kicsit kicsi, de ugye ez az én kis speckó problémám. A másik 2 billentyűzettel az van, hogy gamingre különben azok is tök jók, de azért elmaradnak a programozhatóságban, hangban és dizájnban a nyertesünktől. Köszönjük, hogy velünk tartottatok. Tartsatok velünk legközelebb is. Sziasztok!